mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we blaze the fire, make it pun them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound. Why run, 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 turn up the bass and run, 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 sound. Why run? Sziasztok, én Sikerszidok, és a mai videóban meg fogom nektek mondani a legújabb hirdetésemet, egy nagyon jó hirdetés, egy játékról szól. Össze fogunk szólni együtt, és építeni fogunk egy óriási házat. Aki benne van, a írjon rám Facebookon, vagy a Facebookomon a Sikerszidok vagy a Krisztus Bálint neven. Arra tudtok írni, ha összegyűlünk az a személy csoport, akiket akarunk, akkor mehet a videó. És le is videózunk, föl és tesszük az épüléseket, lehet, hogy részek is lesznek benne, de nem baj. Nézzetek minket, remélem, hogy jó lesz. Na, járjatok rá figyelemmel a csatornánkat,